Szervusz! Ma egyetlen igét fogok, vagy most egyetlen igét fogok mondani. A János apostol első levelének a harmadik fejezetéből a negyedik verset. Mindenki, aki bűnt követ el, törvénytelenséget követ el, a bűn a törvénytelenség. Ezt egy kis történet apropóján mondom el, mindjárt el fogom mesélni, hogy miért. A törvénytelenség az anómia szó, törvénysértést, törvényszegést, törvénytelenséget jelent, illetve törvénytelen cselekedetet. Ez a szó többször is előfordul az Új Szövetségben, illetve azon a helyen, ahol a Biblia egyetlen személyben beszél az Antikrisztusról, ott is ez a szó szerepel, nem pontosan ez, de ennek egy változata, a főnévi formája az anomos, vagyis törvénytelen, amit Károli törvénytaposónak nevezett, ami nem rossz, egyébként egy nagyon szemléletes fordítás, de alapvetően ezt, ha pontosítjuk, akkor törvény nélküli vagy törvénytelent jelent. És hogy hogyan nyilvánul meg a törvénytelenség a világban, hát hajnali 4 óra is elmúlt, és körülbelül 4 óra volt akkor, amikor vége lett annak a tuc-tuc zenének és dáridózásnak, amit egész éjjel szinte, nem tudom, éjféltől biztosan hallani lehetett, és itt ezen a helyen, ahol lakom, ö, hogy hívják ebben a lakótelepen, vannak panelházak, és ezek visszaverik a hangot. Az a hangnak a forrása az innen körülbelül 1 kilométerre volt a Nyíregyházi Egyetemen, ott rendeztek valami diszkót, vagy mulatságot, vagy nem tudom, hogy mi volt az, fiatalokat össze, csődítik ilyenkor, és akkor jó drágán megveszik a piát, és aztán isznak, meg hánynak, meg ottan moringálják magukat, ahogyan szokás erre mondani, tehát diszkó, ahogy régen neveztük, és borzasztóan hangosan szólt az a zene, amit hát a zenének nem tudom, hogy zenének kell muszáj nevezni, mert formailag belefér, de hát gyakorlatilag ilyen agysibasztó borzalom, és ez ment hajnal 4 óráig. Borzasztóan hangosan lehetett hallani, itt a lakásban is zárt ajtók meg ablakok mellett, nem lehet tőle aludni, és ez gyakorlatilag ezen a lakótelepen több ezer ember él. Tehát valószínűleg nagyon sok ember zavart, és nem tudtak tőle aludni, és valószínűleg azért lett vége, mert állampolgári bejelentés érkezett, hogy miről van szó, és hogy zavarja az embereket a zene, a zaj. Tudjátok azt, hogy van erre törvény egyébként, mert este 10 óra után a zajongás az tiltva van, mert az csendháborításnak minősül, és az tiltja a törvény. Na most az egyetemtől, az egyetemi területtől a rendőrség épülete pár száz méterre van, tehát ott is valószínűleg egész éjjel hallgatták ezt a dolgot, de nem tettek semmit addig, amíg bejelentés nem érkezett. És amikor bejelentés érkezett, akkor emelték fel a hátsójukat, és tettek valamit, és vége lett a zenének, és hazamentek a legények. De nagyon kényelmes dolog ott lenni. Valahogy hogy nem jut eszébe a rendőröknek az, hogy megy éjszaka a nagy üvöltözős zene, és ez 10 óra elmúlt, és nem tesznek érte, nem tesznek azért semmit, hogy a törvényt betartsák. Hát kényelmes dolog ott ülni a légkondicionált, meg fűtött irodákban, és tölteni az időt, de azt, hogy tennék a munkájukat, amiért fizetik őket, ezt csak akkor teszik meg, hogyha kényszerítve vannak rá. Tehát, hogyha bejelentés érkezik, hogyha fentről Pestről a központból rájuk szólnak, hogy na, gyerekek, csináltuk már valamit, mert itt nagy a baj. Itt voltak, hallgatták, tudták, hogy miről van szó, és nem tettek semmit. Na, ilyen a rendőrség. És ez is mutatja az a törvénytelenséget, hogy nem foglalkoznak vele, hogy nem érdekli őket, hogy a törvényt, hogy betartassák ezt, vagy betartsák, ez azokat se izgatja, akiknek ez lenne a feladatuk. A másik dolog az, hogy jut eszébe valakinek az, hogy hajnal 4 óráig. Mert azt mondom, hogy éjfélig eldálidóznak, az se szabályos egyébként, de még az úgy talán beleférne.
de azért éjfél után már zajongani úgy, hogy több ezer ember hallja, és bemegy a falon keresztül, az ablakokon keresztül a hang, a dübörgés a lakásokban, na ez azért nem engedhető meg. És hogyha nem tesznek az emberek kényszerítő intézkedést azért, hogy a törvényt betartassák, akkor nem tartja be senki a törvényt. És ez a törvénytelenség. A törvénytelenség, és ez az Antikrisztusnak a szelleme, ami már eluralkodott a világban, mutatja ez a kis incidens, és mutatja, hogy ez van, törvénytelenség van. És nem csak ebben a dologban, hanem akkor már kitérek arra is, hogy na, sok olyan törvény van, amit meghoz a parlament, de nem tartják be. Maguk azok sem, a képviselők sem tartják be, az éppen kormányzó párt sem tartja be a saját törvényeik. Na ez is a törvénytelenség. Van benne egy pofátlanság. Meghoznak egy törvényt, és taposnak rá. Nem akarok csúnyát mondani. Nem foglalkoznak vele, nem érdekli őket, és megszegik a saját törvényeiket is. Az Antikrisztus az egy ilyen személy lesz, hogy ő maga hozza a törvényeket, nem fog elismerni semmi törvényt, hanem amit ő mond, az lesz a törvény, tehát egy olyan fajta diktátor, egy Isten király lesz, aki úgy fogja, mint a babiloni uralkodók, hogy amit az uralkodó mond, az törvény, azt leírták, és mindenkinek ahhoz kell tartani magát, és az nem is változhat meg. Az a törvény, amit egyszer azt kimondott, az úgy van. Tehát nem volt olyan, hogy népakarat, meg demokrácia, meg ilyesmi, tehát az Antikrisztus az egy olyan személy lesz, hogy ott már nem lesz demokrácia, nem lesz az embereknek beleszólása semmibe, csak ő, amit mond, azt fogja elvárni az emberektől, hogy azt csinálják. De ő ezeket a törvényeket nem fogja betartani, a saját szabályait sem fogja betartani, és valószínűleg az lesz, hogy egyik szabályt hozza a másik után, és egyik ellen mond majd a másiknak, úgy, mint ahogy a Vatikánban van, hogy hozzák a szabályokat, hogy hívják ezek a tévedhetetlen pápák, mondják ilyen nagy okosságokat, és aztán kiderül, hogy egyik a másiknak ellentmond, meg ilyen ütközések vannak, és nem kell, hogy több száz év elteljen közte, hanem egy kicsit gyakrabban is előfordul, tehát akkor ebből kiderül, hogy ugye a pápa nem tévedhetetlen, hanem gyakorlatilag egy diktátor, egy ilyen Isten király, aki fölött senki nem tud uralkodni, legalábbis ezt várják el, hogy senki ne bírálja felül. Na ez is az Antikrisztus szelleme, és ez is a törvénytelenség, ilyen személy lesz az Antikrisztus, és ez az kis incidens is mutatja, hogy már el van terjedve a világban, mert ez nem véletlen, hogy ilyen dolgok előfordulnak. Ilyen dolog nem fordult elő még 20 évvel ezelőtt, most már lehetséges. És hónap lesz a Pride, sőt nem most már ma, ugye már hajnal van, és az is egy törvénytelenség, az is az Isten törvényeinek a semmibe vétele, az, hogy férfiak azonos nemű, tehát férfiak férfiakkal, nem tudom, hogy nevezzem ezt, hogy szexelnek, vagy mert nem lehet szexelni férfi férfivel, hanem csak valami pervers dolgot lehet elkövetni, és hogy ezt erre büszkék, és ezt vonulni fognak Budapesten, és ez ellen nem lép fel a kormányzó párt, nem lépnek fel az ellenzéki pártok, talán egyetlen párt van, amelyik fel fog szólalni, meg ki fog menni tüntetni, azt nagyon jól teszik, és egyetértek vele, hogy ennek ellene kell állni az ilyen a törvénytelenség eláradásának. Ezek az emberek, ma vonulni fognak, magukra hozzák az Isten ítéletét, egyszer már Isten elárasztotta özönvízzel a világot, és elpusztította az emberiséget, 8 ember maradt életbe. Ez az Istennek a haragja, ez itt van, lebeg az emberek fölött, lebeg az emberiség fölött, lebeg Magyarország fölött, Budapest fölött, és amit csinálni fognak, az Istennek haragját fogja növelni, és én hiszem azt, hogy Isten meg fogja áldani azokat az embereket, akik ki fognak menni, és tüntetni fognak ellene, meg tenni fognak ellene, mert lehet, hogy sok mindenben ők sem az igéhez tartják magukat, de ebben a dologban az Istennek a véleményét képviselik és cselekszik, és Isten azokat az embereket, akik az ő törvénye szerint cselekszenek, és azzal egyetértenek, azokat az embereket megáldja, legalábbis ezen a területen, vagy emiatt a dolog miatt. Azok pedig, akik kimennek vonaglani, és majdnem pucéranot vonulni az utcákon,
azok az Isten ítéletét vonják magukra. Ez ma már ez nyilvánvaló, és hiába vannak egyenlőnek az ideje, hogyha valaki nyilvánvaló gonoszságot követel és az Isten ellen, és kihívóan csinálja, az meg is kapja majd a jutalmát, a büntetését, vagy hogy mondjam, az eredményét. Mindenki a saját tetteinek a következményét eszi, elveszi azt, amit vetett, azt aratja. És szóval a törvénytelenség árad ki az utcákon, szerencsére csak Budapesten van, egyelőre remélhetőleg ott is marad, vagy legalábbis jó lenne, hogyha nem maradna ott sem, hanem nem lenne. Érdekes módon nem mernek, Moszkvában nincs Pride, Fennyamban nincs Pride, sok muzulmán országokban nincsen Pride. Ott azokat meglincselnék, kinyírnák, kivégeznék, mert a kalasnyikokkal lőnének a tömegbe. Az elképzelhetetlen. És itt is úgy kellene lenni, hogy a törvényt be kellene tartani, az Isten törvényét, az erkölcsi törvényeket, és igenis be lehet tartani bizonyos erkölcsi törvényeket, betartatni karhatalmi erővel. Például az, hogy nem mászkálnak emberek pucéran az utcán, ezt érdekes módon ebbe közmegegyezés van, hogy ez ilyen esetben, hogyha olyan előfordul, a rendőrség bemenne, vagy beavatkozna, kiszállna, előállítanák az illetőt, meg stb. Érdekes módon ebbe nálunk is megegyezés van, de igazából jó lenne, hogyha Pride, de a kapcsolatban is lenne ilyen közmegegyezés, és a hatóság is úgy állna ez a dolog, hogy ezt ilyet csinálni az emberek szeme láttára tilos. Így kellene lenni, hogyha én egyszer majd diktátor, vagy király, vagy ilyen hatalomban lévő ember leszek ebben az országban, akkor majd intézkedek. És én hiszem azt, hogy intézkedni kell. Ez a normális, ez a rend. Be kell tartani az rendet, az univerzumnak a törvényeit, az Istentől adott törvényeket, mert akkor áld meg bennünket Isten, akkor lehet normálisan élni a Földön, és akkor lehet boldogulni. Ha meg a törvénytelenség árad el, akkor ellene kell állni. Na, köszönöm, hogy meghallgattál, remélem, hogy tanulságos volt.